A Bükk-hegység közvetlen szomszédságában, irigylésre méltóan szép természeti környezetben található a 77 hektár nagyságú volt mészkőbányához tartozó művelési ágarról kivett agyagbánya területe, amely a közvetlenül feléje magasoló Bélkő-hegyről elnevezett Bélkő Kft. Tulajdonában és kezelésében áll. A volt ipari terület ugyanúgy, mint Bélapátfalva városa, megközelíthető a 2506-os számú főúton Eger felől, illetve ugyanezen az útvonalon az ellentétes irányból Miskolc irányából Szilvásváradon át. A legközelebbi autópálya lehajtó 35 kilométerre innen Füzesabonynál található, illetve Miskolcnál, ami a településtől 60 kilométerre esik. Bélapátfalva megközelíthető az Eger-Putnok vasútvonalon is. A munkahelyteremtés a népességmegtartás fő eszköze, ezért a Bélkő Kft. Mindent megtesz annak érdekében, hogy a térségben a cementgyár bezárása után keletkezett gazdasági problémákat rövid és hosszú távon is fenntarthatóan kezelje. A jellegét tekintve rekultivált mészkő és agyagbányai területek mindeddig csak a kirándulók, túrázók és kulturális rendezvényeket látogató vendégek kedvelt helyszíne volt. Most azonban a Bélkő Kft. Mint tulajdonos kedvező bérleti díj kategóriákat kialakítva szélesebb körű hasznosítási lehetőségeket keres. Mivel a térség vonzerejét nagyban befolyásolják az itt fellelhető természeti értékek, alapvető kritérium a betelepülő cégekkel szemben, hogy tevékenységük a már meglévő, illetve tervezett idegenforgalmi beruházásokkal is összhangban legyen. A hasznosításra kínált ingatlan 7 jól elkülöníthető helyrajzi szám alatt található meg. 4 helyrajzi szám a területeket behálózó aszfaltozott úthálózatot jelöli, mintegy 7,2 hektáron. 20,96 hektár nagyságrendet képvisel a volt alsó bányaudvar. A terület teljes infrastruktúrával ellátott, a településről 2 irányból is megközelíthető, ebből az egyik a település központjáig bevezető saját tulajdonú, kiváló minőségű szervízút. Villamos árammal való ellátottsága a települési nagy feszültségű hálózatról biztosított, ez szolgáltatja jelenleg a terület nagy részének térvilágítását és a meglévő épületek villamos áramigényét. A vízvezeték a település rendszeréről táplált, a szennyvíz elvezetés a település rendszerébe kapcsolódik, teljes mértékben kiépített. A felszíni vizek elvezetését az egész területet behálózó kiépített, betonozott felszíni vízelvezető árkok biztosítják. A vezetékes gázellátás egyelőre kiépítetlen, de a letelepített 2x5 köbméteres tölthető gáztartályból megoldott az épületek jelenlegi gázfűtése. Meg kell említeni, hogy a meglévő létesítményben külön kiépített vegyes tüzelési rendszer is működik a megfelelő tüzelőberendezésekkel. A volt bányai épület több elkülöníthető helyiségből áll. Korábban az üzemi étkezést oldották meg itt, és természetesen a bányagépek javítására, karbantartására kialakított daruzható javító egységek is megtalálhatók. Az épület azon részei, melyek a korábbi adminisztrációs részleghez köthetők, ma kiváló helyszínei azoknak a programoknak, amelyeket a helyi önkormányzat és művelődési ház ezen a káprázatosan szép helyszínen rendez. 3 éve ad otthont a bányaudvar a Wonderland DJ Fesztiválnak, amelyre idén már több mint 500 fiatal volt kíváncsi. A Bélapátfalvai Sportegyesület technikai osztálya, azaz a motorosaink szintén évente rendezik meg ezen a helyen találkozójukat. Talán a bélapáti motorosok egyénisége, kedvessége, szimpátiája, talán a hely elragadó szépsége miatt évről évre egyre több vendég érkezik belföldről és külföldről egyaránt. Ugyanez a terület ad otthont az évente megrendezett veteránautós motoros találkozónak is. A kerékpársportok kedvelői is nagy örömmel használják a területet, hiszen a saját tulajdonú erdőkön át vezető, aszfaltozott szerpentén utakon a gépjármű forgalom nem zavarja a biciklizni vágyókat. A terület felett emelkedő Bélkő-hegy korábban a cementgyártás alapanyagát szolgáltatta, de a bányát bezáró külföldi tulajdonosi kör gondoskodott róla, hogy a 220 millió tonna kiváló minőséget rejtő bánya ne kerülhessen versenytársak a konkurencia kezére, így természetvédelmi területté minősítette. Ennek előnye, hogy a hegy a maga szépségével, eleganciájával, teljes mivoltában megmaradt, és egy tanösvényen keresztül a látogatók feljuthatnak a legmagasabb pontjára, ahol kilátópont működik. A volt bányaudvartól a település irányában 100 méter távolságra található a közel 800 éves Bélapátfalvai ciszterci apátság, amely hagyományos szakrális funkcióján kívül a település fő turisztikai látványossága.
A volt bányaudvar és környéke a jelenlegi turisztikai, kulturális hasznosításon túl kiválóan alkalmas lehet egyrészt könnyűipari beruházások létesítéséhez, másrészt nagy területet igénylő sportberuházások létesítéséhez, mint golfpálya létesítés vagy lótenyésztés, lovaspálya kiépítés, lovagoltatás, lovastúráztatás, hiszen a Bükk-hegység kapujában vagyunk, ahonnan az egész hegyvidék az erdei utakon lovakkal bejárható. Alkalmas lehet továbbá lovaspólópálya kiépítésére is, a hozzátartozó mindennemű gazdasági épületek megépítésével. Magyarországon egyre elterjedtebb a wellness típusú vendéglátás, és úgy tűnik, egyre szélesebb rétegek veszik igénybe az ilyen jellegű szállodák szolgáltatásait. A terület a Mészkőhegy lábánál az apátsági templom szomszédságában kiválóan alkalmas lehet egy wellness központ létrehozására. Termálvize ugyan jelenleg nincs, de a területen átfutó patakok, számtalan karszforrás biztosít bennünket arról, hogy a hegy, mint vízgyűjtő terület, akár egy vízesést, illetve egy több hektáros úszótavat is el tud látni vízzel. A volt bányaudvar 20,96 hektáros területét több aszfaltozott út köti össze a településsel, az apátsági templommal, a Bilkő tanösvénnyel és nem utolsó sorban a 10,91 hektáros és a 37,94 hektáros volt agyagbányával és környékével. Mára már csak nyomai fedezhetők fel a bányaművelésnek azon a bányatelken, ahonnan a cementgyártás legfőbb segédanyagát, az agyagot bányázták. A két bányarész két helyrajzi számon fekszik, amelyből az egyik teljesen rekultivált, ez megközelítőleg 11 hektár, a másik részen még látszik a lépcsőzetes bányaművelés, ez a terület majd 21 hektárt ölel magába. A két helyrajzi szám közvetlenül egymás mellett fekszik. Megközelíthetőek az előzőekben említett Mészkő bányaudvaráról, illetve a település egyéb útjairól. Ezeken a területeken kiszolgáló egységek nem működtek, így infrastrukturális ellátottsága kizárólag a villamos áramra korlátozódik. Természetesen a településhez való közelsége miatt mind a víz, szennyvíz, mind pedig a gázhálózathoz való csatlakozás lehetősége adott. A közel 31 hektárnyi összefüggő terület megmozgatja minden olyan beruházónak a fantáziáját, akinek a vállalkozása igényli a nagy teret, az extrém helyszíneket. A szóban forgó ingatlanok mindegyike Natura 2000 besorolású madárvonulási övezet, tehát kimondottan a könnyűipari beruházások számára ajánlott, akár gyártásról, termelésről, akár szolgáltatásról van szó. Természetesen kedvező az állattartáshoz közel álló beruházások számára, akár tenyésztés, akár húsipari tevékenységhez kapcsolódó állattartás legyen az. Nem szabad elfelednünk a hely nem mindennapi adottságait, melyek kedvezhetnek az állatokkal kapcsolatos turisztikai vállalkozásoknak. Ez a terület is kiválóan alkalmas mindennemű olyan sporttevékenységre, amely a lovakhoz, a lovasporthoz köthető. Mivel a környék egyben egy vonzó vadászterület is, nem elképzelhetetlen a vadászturizmus fejlesztése sem. Korábban a Bükki Nemzeti Park EGRI igazgatóságának engedélyével a technikai sportok hódolói is birtokba vehették a területet. Több alkalommal rendeztek itt motocross versenyeket, és felmerült az autóralli rendezvények szervezésének lehetősége is. A terület közvetlen összeköttetésben van a településsel, de elég távol ahhoz, hogy közvetlen hanghatások esetleg zavarják a település lakóinak nyugalmát. A terület alatt futó nagyszoros patak vizének szabályozásával egy összefüggő tórendszer is kialakítható. Erre vonatkozó elképzelések már szerepelnek Bélapátfalva város önkormányzatának rendezési tervében. Amennyiben bemutatófilmünk felkeltette érdeklődését, szívesen állunk rendelkezésére egy személyes találkozó keretében.